változtatás különböző ünnepélyes színezettel is rendelkezik. Azt hiszem, ma a katonák, a leendő tisztek egy kicsit az állóképességből is vizsgáztak, hiszen az ünnepség megkezdésekor is szemerkél az eső, de az előző fél órában, amikor is a tisztjelöltek természetesen már régen itt voltak, hatalmas zápor és zivatar zuhant be a parlament előtti térre. Természetesen ez az eseményen, az ünnepélyen mit sem változtat. Tulajdonképpen ez a tisztavatás is formájában nagyon hasonlít az előző éveknek a ünnepségeihez. Ez alkalommal a 21. ünnepélyes tisztavató ünnepségre kerül sor innen a parlament elől. Azonban apró kis változtatások, kis formai megújulások jelzik azt, hogy ez a tisztavatás egy megváltozott politikai légkörben kerül lebonyolításra. Ezen a tisztavatáson is, mint olyan sokszor máskor, segítő társunk és kommentáló társunk az ünnepségben, Keleti György ezredes, a Honvédelmi Minisztérium osztályvezetője. Talán annyit, hogy milyen tiszteket avatnak majd most itt föl? Most olyan tisztek avatására kerül sor, aki 3 éves katonai főiskolát végzett. Közöttük vannak a Magyar Néphadsereg és a Belügyminisztérium határőrség tisztjei is, és itt vannak azok is, akik különböző polgári egyetemeken vagy a Szovjetunióban szereztek diplomát, és ezétől kezdve avatásuk után ők is a fegyveres testületek tisztjei lesznek. Ami a változtatásokat illeti, talán csak annyit, hogy elöljáróban, hogy az ünnepi dísztribünön, ahol mindig országunk, pártunk vezetői szoktak helyet foglalni, ez alkalommal az alternatív szervezetek képviselői is meghívást kaptak. Tényleg a teljesség igénye nélkül, hiszen nagyon nehéz lenne valamennyit felsorolni. Az elnöki tanács elnökén, Straubef Brunon kívül, az Országgyűlés Honvédelmi Bizottságának a tagján kívül, MSZNP KB titkára, Bajcsi Zsilinszky Endre Baráti Társaság, Független Kisgazdapárt, Független Szakszervezetek Demokratikus Ligája, Magyar Demokrata Fórum, és így tovább lehetne sorolni, hogy kik azok, akik részt vesznek az ünnepségen. Ezzel is jelképezve azt, hogy mostantól kezdve a néphadsereg katonája, a néphadsereg tisztjei az egész ország előtt teszik az ünnepélyes fogadalomtételüket. És nagyon sajnáljuk, hogy a Fidesznek is elküldtük a meghívót erre az eseményre, hiszen ők azért fiatalokat képviselnek. Sajnos nem fogadták el ezt a meghívást, reméljük a jövő avatáson már ők is itt lesznek. Egy további változtatást jelent, és talán önök amúgy is észrevették volna, de talán nem felesleges erről itt most beszélni, hogy az az ünnepélyes fogadalomtétel, amit itt a fiatal tisztek, vagy csak nem 800 tisztjelölt el fog mondani, néhány szófordulatában változott. Talán erről, ha mondana valamit, Keleti György. Egyrészt változtatások vannak a fogadalomban, amit tulajdonképpen a parlament néhány hónappal ezelőtt ülésszakán hagyott jóvá. Másrészt lerövidült, ez is egy nagyon lényeges dolog. Mi úgy gondoljuk, hogy ez a változtatás a mai politikai viszonyokhoz alkalmazkodik jobban. Kimaradtak belőle olyan fogalmak, amelyek egy párthoz köteleznék el ezeket a fiatal tiszteket, vagyis annak a politikai társadalmi változásnak a jele, hogy mindenki ebben az országban, aki tisztiiskolára jelentkezik, magáénak tudja vallani ezt a fogadalmat, valóban szívével, lelkével mondja ezeket a szavakat itt a téren. Egy-egy szófordulat a régi fogadalomban úgy szerepelt, hogy pártunkhoz, kormányunkhoz és a szocializmus legyőzhetetlen eszméihez mindenkor hű leszek. Ez az új szövegben most már úgy szerepel, hogy a fegyveres erők hivatásos állományú tagjához méltóan katonai eskümhöz híven szolgálom a Magyar Népköztársaságot, és népünkhöz, valamint alkotmányunkhoz ígérnek hűséget a fiatal tisztek, és valóban azt hiszem le is rövidült ez a szöveg. Már feltűnt a téren Kárpáti Ferenc vezérezredes, honvédelmi miniszter gépkocsia, és ebben a pillanatban a felhívójel is azt jelzi, hogy a jelentésbeadásra kerül sor, az eső egyre jobban zuhog, de úgy gondolom, ez nem zavarhatja meg ezt a rendezvényt. Még annyit, hogy talán önök megszokták, hogy korábban Kazai Barna volt, aki vezényelte a díszszemlét, ő nyugállományba vonult, és utódja Szabó János ezredes, mérnök ezredes, aki a Kossuth Lajos Katonai Főiskola parancsnoka.
ő először szerepel most vezénylő parancsnokként itt a tisztavatáson. Díszlépésekben ő az, aki a miniszter elé siet, és Szabó János ezredes főiskola parancsnok jelentem, a Kossuth Lajos katonai főiskola, az Alka-Máté katonai műszaki főiskola, a Kilián György repülőműszaki főiskola és a Karikás Frigyes katonai kollégium végzős hallgatói tisztélyavátásukra felsorakoztak. A honvédelmi miniszter most ellép az arcvonal előtt, ahol is, ha az állami zászlót vesszük figyelembe, akkor elsőként a Kossuth Lajos katonai főiskola díszegysége áll, majd az Alka-Máté katonai műszaki főiskola végzős hallgatói sorakoznak, és végül a harmadik blokkban együtt vannak a Kilián főiskola és a Karikás Frigyes katonai kollégium volt hallgatói, hiszen azt hiszem mondhatjuk már volt hallgatók, mert a hivatalos eskü és a diploma hivatalos átadása már tegnap megtörtént. a pletykák szerint ez az állomány, aki most kikerül a tisztiskolákról, az előző évekhez képest jobban vizsgázott. Ezek nem pletykák, valóban így van. A vizsga eredmények valamelyest, nem jelentősen, de valamelyest javultak. Ez azt mutatja, Korábbi években nem beszéltünk arról, hogy bizony lemorzsolódás is van, és idén a lemorzsolódás erősebb volt. úgy gondolom, hogy bizonyos jelenségek közrejátszanak abban, hogy a fiatalok egy része Jó napot, fajtársak! A miniszter köszöntötte most a fiatal tisztjelölteket. Igen, tehát, hogy a fiatalok egy része meggondolta magát, egyrészt nagyobb volt a követelmény, emiatt morzsolódtak többen, de meg kell mondani őszintén, voltak olyanok is, akik úgy ítélték meg, hogy a enyhülő nemzetközi helyzetben nem lesz olyan perspektívája a hadseregnek, tehát más pályát választottak. tehát egy szűkebb, de talán a szakma, a hivatás iránt elkötelezettebb gárda áll most itt. Nagyon bízunk ebben, hogy ez így van. És immár ez is a tisztavatásoknak a ceremóniájához tartozik, hogy a magyar néphadsereg fölvállalva elődeink kultuszát, a történelmi zászlókat is felsorakoztatja. Harmadik alkalommal jönnek a térre a történelmi zászlók, azok a zászlók, amelyek csatába vezényelték évszázadokkal ezelőtt a magyarságot, hiszen köztudott, hogy a magyarság története vérzivatarok útján jutott el odáig, ahol most vagyunk, és ezek a zászlók mindig is szimbólumai voltak a szabadságharcnak és a nemzeti függetlenségért folytatott harcnak. Az élen talán 3 zászlót említenék és emelnék ki. Egy honfoglaláskori fejedelmi zászló, amelyik megnyitja a sort, és rögtön ott látjuk mellette első István királynak, államalapító királyunknak zászlaját, és egy Árpád-házi királyi zászlót. 17 zászló az, amelyik a múltat kívánja megjeleníteni itt a tisztavatáson, és Anjou királyok zászlaja, Hunyadi János zászlaja, a híres fekete sereg zászlaja, Mátyás királyé volt annak idején, de megtaláljuk itt Dózsa György, Zrínyi Miklós, Bocska István, Bethlen Gábor, Tököli Imre zászlait, a kuruc lovasság egy zászlajával is találkozhatunk a sorban, és hogy a legújabb köri történelmünk is képviselve legyen, első hadosztály, első gyalogezredének a zászlaja, és a végén a kalocsai alakulatnak a zászlaja, amelyik egy a néphadsereg mostani alakulatai közül. A történelmi zászlók az állami zászló irányába közelednek, méltóságteljes, jól begyakorolt és valóban impozáns lépésekkel, díszlépésekkel közelítik meg a katonák. Talán nem ünneprontás, hogyha eláruljuk, hogy bizony ezek az uponyok már teljesen átáztak, hiszen időközben újból és újból az eső megered, de én azt hiszem, hogy egy katonának az eső nem szabad, hogy a teljesítményet befolyásolja. Nem könnyű feladat ez most azért sem, mert a zászlók is átnedvesednek, a súlyuk többszörösükre nő, és ezek a fiúk, akik ezt most itt csinálják, valóban nagyon becsületes munkát végeznek.
A történelmi zászlók tehát elfoglalták helyüket. Az első 3 zászló, amely kiemelt helyen a honfoglaláskori fejedelmi zászló, Első István államalapító királyunknak a zászlaja és az Árpád-pávi zászló. Fogadás jobbról! Állami zászlónak! Tisztelet! Ez is új vonása a tisztiavatásnak, ami bizonyára feltűnt a kedves nézőknek, hogy a Magyar Néphadsereg Művészegyüttesének férfi kara énekelte a himnuszt. Hamarosan a fogadalomtételre kerül sor. Szilágyi Tibor főhadnagy lesz az, aki elmondja társai nevében is a fogadalmat. Fogadalom! Hasz! Azt hiszem, hogy az összes itt lévő tisztjelölt számára nagyon emlékezetes lesz a most következő néhány perc. Én, Szilágyi Tibor főhadnagy, fogadom. Én, hogy hazámat, a Magyar Népköztársaságot, a fegyveres erők hivatásos állományunk tagjául méltóan, katonai esküvőhöz híven szolgálok. Népünkhöz és alkotmányunkhoz mindenkor hű leszek. Népünkhöz és alkotmányunkhoz mindenkor hű leszek. Fogadom, hogy tudásomat, szolgálati jogkörömet, békében és háborúban egyaránt, szeretett hazám védelmének szolgálatába állítom. A törvényeket és törvényes rendelkezéseket megtartom és megtartatom. Alárendeltjeimet hazánk védelmére, bátorságra, áldozatkészségre nevelem. Róluk emberséggel és felelősséggel gondoskodom. A gondjaimra bízott haditechnikai eszközöket és anyagi javakat
meggyőződéssel és szilárd elhatározással fogadom, hogy dicső szabadságharcos elődeinkhez híven látom el katonai feladataimat. Mindenkor példamutatóan, becsülettel, tiszti rendfokozatomhoz méltóan élek. Szilágyi Tiborról, aki társai nevében a fogadalmat elmondta, még annyit, hogy a Kossuth Lajos Katonai Főiskolán rakéta és tűzér szaktanszéken végzett. És ha már szó esett a fogadalom tartalmi változásáról, hadd mondjam el azt is, bizonyára érdekli a kedves nézőket, hogy mielőtt jóvá hagyta a parlament ezt a szöveget, a Honvédelmi Minisztérium az Írószövetség néhány tagjához és néhány jeles nyelvészhez is eljuttatta. Azt kértük tőlük, hogy mondják meg, megfelelő magyarsággal legyen ez, ők segítsenek a magyar nyelv szépségének a fogadalomba történő beültetésével. A miniszter pedig, amit most átvett, ebben a könyvben a végzős hallgatók aláírása van ott, és a fogadalomnak a szövege. És most pedig a honvédelmi miniszter ünnepi beszéde következik, mint minden évben, ebben az évben is, valószínűleg a szülőkhöz is, hozzátartozókhoz, a fiatal tisztekhez, de egész népünkhöz kíván szólni a fegyveres erőkkel összefüggő gondolatok jegyében. Kárpáti Ferenc vezérezedes 1985 óta honvédelmi miniszter. A Magyar Néphadsereg és a Határőrség ifjú tisztjeinek nyilvános fogadalomtételén tisztelettel köszöntöm Strauss F. Brunót, az elnöki tanács elnökét, az országgyűlés és a kormánykörünkben megjelent tagjait, a politikai és társadalmi szervek képviselőit. Meleg szeretettel köszöntöm ifjú tisztjeink kedves szüleit és hozzátartozóit. Üdvözlöm az ünnepségünket jelenlétükkel, megtisztelő külföldi vendégeinket, a diplomáciai testületek tagjait, a katonai és légügyi atasékat, az Egyesített Fegyveres Erők képviselőit. Köszöntöm az ünnepségünkön megjelent minden kedves vendégünket. Kedves fiatal tiszt barátaim, tisztelettel köszöntöm Önöket ünnepélyes fogadalomtételük alkalmából, életüknek e kiemelkedő fontos állomására. Szívből gratulálok ahhoz, hogy tanulmányaik sikeres befejezése után magukra ölthették fegyveres erőink tiszti egyenruháját, és ezzel beléptek a hivatásos tisztjeink sorába. Őszintén kívánom, hogy maguk választotta pályájukon kísérje sok siker életüket. Éljenek fogadalmukhoz hűen, és soha ne feledkezzenek el arról, hogy minden tettükkel, cselekedetükkel hazánk és népünk békéjét, biztonságát kell szolgálni. Kedves vendégeink! Ifjú tisztjeink ünnepélyes fogadalomtételére évről évre itt a parlament előtt, az állami zászló alatt történelmünk kiemelkedő államfő